Locsogi szerepében Roman Polanski, Harsányi Gábor. Andrzej Wajda filmje. Készült Alexander Fredro komédiájából. Bosszú. Pohárnok János Gályos, Fodor Tamás. Szótlan jegyző Andrzej Severin, Rajhona Ádám. Udvarhölgy Katarzyna Figura, Kis Erika. Fityegi Daniel Olbrichski, Gyabronka József. Klára Agata Buzek, Majsai Nyilas Tünde. Vencel Rafal Krulikovski, Fekete Ernő. További magyar hangok: Kun Vilmos, Makai Sándor, Rába Roland, Varga Tamás. A magyar szöveg Zsille Gábor műfordítása. Szerkesztő Kulics Ágnes. Vágó Kozma Mari. Hangmérnök Bán Péter. Gyártásvezető Mázsár Gyula. Szinkronrendező Aprics László. A szinkront a Duna Televízió megbízásából a Mikroszinkron készítette. Zene Wojciech Kilár. Fényképezte Pavel Edelman. Rendezte Andrzej Wajda. Ma nem adtok. Soká kell még éhen várnom. Nem szabad tétováznom. Ma miféle újóhajok űzik tényét homlokodnak? Sosincs vége, nincs mértéke. Nem segíthet rajtad semmi, még Klárádnak szerelmesen. Látnom téged csak egy percig, majd töltenem oly sok órát. Szemed nélkül, hangod nélkül. És még áldjam a sors kegyét. Szeress, mondám. Nem tiltom meg, de nem soká, midőn hívvel ölelgetett a két kezem, egyre másra kérdezgettél. Szeretsz engem, drága Klára, bár szememben tisztán láttad? Mit kérdeztem, nem is tudtam. A jelen perc megrettent, mert mindeddig mit sem tettünk, hogy a jövőt biztosítsuk, se jövővel szerelmünket. Apám folyton vitáz, perel, háborúz a bácsikáddal, s ez kevés jót hirdet nékünk, sőt azt jelzik, hogy iszonyúan megosztottak leszünk mindig, ha csak... Mondd már! Mutass utat! Te vagy én, vagy mit tehetnénk? Egyedül te másíthatod, mi most egész reménytelen. Mondd már, hallom! Azt, hogy szeretsz, hogy az égnél jobban vágylak.
hogy egymással vágyunk élni, ezt mindketten biztos tudjuk. Ám egyikünk mit kell tennünk, hogy elűzzük-e bújdosást, melyben éltünk lopakodik, s ne reszkessünk, hogy jó sorsunk nappali gyászt jövendőle. Mit tegyünk, hát mondd! Házasság. Ó, te bolond! Milyen úton? Terved szerint. Inkább apám, vagy bácsikám terve szerint. Aki gátol, elkerüljük, ha nem lehet szép szerével. Á, már értem. Nem, Benzelem. Meg lesz mindig, hol csak kívánsz. Bárhol, de nem a szégyenemben. No, de Klára, én hitves... Tud róla mondani nékem, ha megszöktesz, úgy jegyzelel. Mi ez a zaj? Léptek jönnek, mind közelebb, menj már, Egyetlen tüskén! szót. Már megkaptad? Ha nemet mondsz, én meghalok. Meghalunk, ha úgy kívánod? Gondolj csak meg, drága De menj Klára! már az Istenért! Adjon Isten, pohárnokom! Vágtattam, hogy szolgáljalak, 1000 gebét elcsigáztam. Földre estem tán 100-szor is, úgyhogy szép új fogatomból posztolja lett az út mentén. Én a fejem tenném rá, hogy locsogim egész úton gyalogszerrel rófrát ide. Mert az útra kapott erszényt valahol rég elkártyázta. Nézd csak, uram, is ráismersz. Oda mire? Lőporfüstös. Lőttem vele. Varjakrotán! Hol és kire, hallgatnom kell. De nem kártya annak oka, hogy útközben elmaradtam. Nem is hörgött, lelkemre bíz. Így hal meg mind a kezem között. Minden? Minden? Minden szúnyog. Kegyet soha nem hisz nékem. Hülye lennék, nagy jó uram. Mit láttok? Egy reggeli? Egy reggeli. A pohárnok, már 6 napja és 6 éjjel nem ettem egy falhásnyit sem. Egyél! S hallgass! Elként lesz majd. Primán lövök. Ez közismert. Ez közismert, s megtehetném. Bezáratom kegyelmedet. Ismert régi ügyeiért. Bezárni? Miért? Mulatságból. Nem találsz jobb mulatságot? Sőt, hol kobban? Azért mondom, hogy felkeltsem emlékeid, mielőtt még kérnék tőled, adósom vagy én a tiéd. Megteszem, mit csak kívánsz. Már is lóra pattanhatok. Hisz kiváló lovas vagyok. Ide intem a mezőről, szilajvatkan, hős oroszlán. Ám alattam kezes bárány, hisz kiváló lovas vagyok. Csak megengedd, lábam már a kengyelben volt, midőn egy csúf csetepati tartott vissza nagy utamon. Hallgass! Már is. Csak úgy megyek. Szikár arccal, bodorhajjal, fejem fenn, s a tekintetem. Reszkessenek a hűtlenők. Hallgass! Már is. Csak úgy megyek, s lám egy görög szép hercegnő, angyal, kinéz fogatából. Megvesznek mindértem a nők. Rám pillant, hát én is reá. A legvégén lángra gyulladt, elcsábított etc. Férje tigris, emberevő. Legyen már! Túl heves vagy. Istentelen a te nyelved! Locsogó és hazudozó! Túl heves vagy, pohárnokom. Hogyha én is, akár csak te, indulaton le nem fognám Artemiszem kemény élét. Kérlek, beszélj. Klára atya megvette Várocs falut. Atyámnak 10 vára volt. Itt lakozunk, mint a bagyok. De még rosszabb, hogy a várnak másik fele az ördögé. Más szóval ő szótlan jegyző, nyegédes, halk, kegyes képű, de lelkében ördög. Mégis békén Ha nem az én furfangjaim, senki mindenki nem dobja. Nincs nap, vita, lárma nélkül, de kellhet a tárgyalás is. Írni, eme gazdag soha. Átmenni, a lépcsők csúsznak. Netán titkon megmérgezne, és nékem még édes a lét. Így hát te vagy választottam. Küldöttem lész a szükségben. Nagy kegyért áldom lábad. Nagy kegyet adsz kis szolgádnak.
hanem én túl rideg vagyok. Béke helyett arcot szítok, mert lovagi vitézségre fogant engem drága anyám, és kezdettől oly esküköt semmiképp sem leszek küldött. Az lesz, amit csak akarok, mert locsogi rám hallgat. De folyton oly féktelen locsogít, ha szomszédot öl, ha átlövi a kovakját, ha miszlitbe felaprítja, ki terhel majd a halálak, kire vár majd a büntetés. A lelkemre veszem mindezt. De fontold meg! Már megtörtént. Most egy újabb leckét adok. Kegyes lovag, megnősülök. Hogy. Úgy örülök. És ez ügyben buzgón sürgök. Mondd hálámat, hol csillancsam. Lánykérővé kell tán válnom, nógasam túl vakmerően, meggyőzem tán túl félénken, hogyha másnak felesége hasba szúrjam a sarnokát. Az ördögbe mély őrültség. Ismersz, uram, mi hős vagyok. Hallgass! Magunk között szólva, gőg nélkül ne essék sértés, több, mint néked én locsogim, 1000-szer több eszem van ám. De asszonnyal társalogni, sokféle szépelgések, írzelgős kis csicsergések, vágják le a fejem tüstén, akkor sem megy, nagy jó uram, hát néked kell, ki fenkölt vagy. Már is tiéd szavamadom kell, esküszöm, már is nős vagy. Mert nékem vad szerencsém van. Rájuk nézek, mind az enyém, és mindig tudom, miként nézek, megyek. Hová? Azám, hová? Az udvarhölgy. Már is értem. Így várj rá! Egy szó sem már, egy óra sem is elkészül. Tudom, miként háláljam meg. Uram, szavad sosem hazug. Pohárnok, ez szudarvulkán. Ha pohrázon nem tartanám, a világnak vége lenne. De nem fogok itt szunnyadni. Mindent fürgén így felosztok. Néki adom udvarhölgyét, egy csipetnyit vén mázolmányt. Magamnak meg a szép Klárát. Már régóta reménykedem, hogy a szíve rám nevet. Egybeillő pár lennénk már körbe sok kis locsogival. Ha pohárnok nem szobrozna falkép folyton kettőnk között. Jelt kell adnom, hogy itt vagyok. Dalom, édes susogása szálljon édes kis fülébe. Angyalként dallok szépen. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szepcze? Pani matko, dobrodziejko, kotek mleko chłepcze. Oj kot, pani matko, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, co u ciebie szuka? Pani matko, dobrodziejko, kotek myszki szuka. Oj kot, pani matko, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Córuś moja, dziecię moje, czy ma ten kot nogi? Pani matko, dobrodziejko i srebrne ostrogi. Oj kot, pani matko, kot, narobił mi w pokoiku łoskot. Hiszen mondtam, vagy a macskák, vagy locsogi jelent itt meg. Élcel teljes képzeletű udvarhölgyem, félig angyal. Az erények nagy mintája félig égi szférák között kengyel, fájjal, dicsel ékes. Engedd, hogy főt hajtsak néked, és kacsódnak szűz havára ajkam nyomát elhelyezzem. Alázatos szolga, inas. Mi vezette vidékünkre? Szerfelett, kedves eset? Ez az eset... A te nászod. Ki? Épp most volt szerencsém palotámban estét adni Lord Pembrokkal, néhány úrral, s egész tucat kamarással. A hölgy csak kevés, de az milyen? Kihez adnak? Azt susogják, férhez megy most a szép Anna. Ez ismétli, hogy nem hiszi, de mind az én arcom lesi. Egy pajtását veszi férjül. De mégis kit árult el kit? Figyelj, mind egy-két ágya, nem áldani, miként tudná? Értem.
Méltó ember, és vagyonos, és megfontolt. Parancsa van pohárnoktól, s így messziről indulod, ahol már régen várnak rá. Okos tojás. A manóba. Pislog, bámul, sóhajtozik. Csak nem téved a szemében. Rám gondol. Szép kis csapda. Ez a csapás istennyila. Ifjú vén mind engem akar. Hogy pillangat? Megkibbantán? Tréfának már nincs több helye. Jól megkaptam a magamét. Kell ez nekem? Jó, ez nekem. Ez már tovább így nem tarthat. Engedd meg, hogy pohárnoknak minden szépet s jót kívánjak. Hát ez őneje legyek. Hogy kérdezhetsz ilyet tőlem? Mese lenne, mit hírelnek? Mese? Máig. De azon mód valóság lesz, vagy tévedek? Honnan e nagy kíváncsiság? A pohárnok lázban ég már, átivódva kellemettel. Szerelemtől reszkecs eléd rogyadozik, kezet kérve. Boldog lenne a választól. Mi az ördög? Így nyugodt vagy? Mikor jegyző reám támad, s nyilvánosan hadat üzen, hanem méltó szomszédja van. Fürgen tovább, aki csak él, fusson, üssön, hajtson, üssön! Mi történt hát? Falat javít! Határfalat 3 mester! Ő rendelte, merészeli! Határfalat 3 mester! Mind megölöm és a falat lerombolom le a földig! Lerombolom! Szabad adott? Vigy pár embert, indulj velük, és ha nem megy szétszerével, hát erővel üzd el őket, te itt reszkedsz. Csak a kettől. De várj! Hallgass végig előbb egy magasztos, csodás ódám. Mi? Egy ódát. A békéhez. És ha a vad harci kedved elfolytja a múzsák hangja... Elég, no. Biztos dudor. Mester uram! Kérem, kegyet figyelmesen, illőn szépen, támadó ne építsetek, mert valami hátba vághat. Ti pedig mind jó emberek, kalapáccsal, mérőonnal, mesterien sündörögve szükségtelen dolgoznatok. Menjetek, mint az ördögbe. Kemény dió lesz ez, látom. Egy csőcselék, mint kis süket szava, még csak nem is hallja. Na, ostoros, ne tétovázz! Ragadt tarkóm, vegyszerszámú, illő szépen, zajtalanul, essünk már túl eme dolgon, ne félj, hátad mögött állok. Mars! Mars! Megállj! Mit jelent ez? Pohárnokom parancsolja, hogy ez a fal így maradjon. Úgy van, úgy, mert jogomban áll. Tovább rajta! Tovább fürgén! Miféle jog? A határfal úgy maradjon, hogy most van! Na de drága, kegyes uram, ez őrültség a részedről. A falat most kijavítjuk. Hol testekkel beborítom? Tovább bátran, barátaim! Vessük meg mindez üres Hát szót! akarsz? Pohárnokom, drága, kedves én szomszédom! Ne légy tovább haramia! Mi? Hogy? Fürgén, üss keményen! Mester uram, én megvédem! Mit se féljen, hadd üssön csak, ha úgy viszket a tenyere! Gyerünk, gyerünk, a füstökét! Úgy, ahogy csak belefér! Mit se féljen, kell lesz nekünk! Hadd üssön csak, rá se ráncson! Pohárnokot bezárhatom! Oda, ahol nincs se ég, se fel! Húny egy árfást! Add a fintám! Hadd döntöm le mágbubót! Gyorsan! Ha-ha! Már is elbújt! Ja, ostoros, elég ennyi! Adjál fél vagy egész arany kártérítést a csürhének, s vedd el minden szerszámukat! Elég!
Elég már ennyi. Hé, csavargók, el utamból, mert porszemmét taposlak mind. Nem marad egy lábatok sem. Ma pokoli nagy kedvem van. Sokan vagytok? Álljon ki egy. Nem mászik ki egy sem onnan? Ó, ti latrok, ó, ti gyávák! Ledöntöm a várat holnap! Holnap? Térjek vissza oda, mit biztosan Porigromból irgalmatlan ítéleted? Inkább fogjul megyek véled. Kegyelmet kérsz? Kegyelmet én. Ismersz, mint hőst? Mint a rossz pénzt? Félsz-e tőlem? Hallatlanul. Vélem tartasz? Véled, uram. Ki vagy tehát? Vagyok, uram. Na de, ki vagy? Hogy ki vagyok? Vagyok. Mit jelent ez? Az én uram kormányzója. Mi? Jegyzői? Nem is másé. De még ilyet hallottak már? Alig lesz egy falu ura. Nyakig ül az adósságban, s már is van egy kormányzója. De majd ámul, ha egy napon így kiáltnak, csak 100 000, csak 100 000, ki a többet? S ha harmadszor kiáltanak, mint csúzliból a rang elszáll, és az ő jó kormányzója elszegődik majd ispánnak. Na de menjünk. Pohárnoknak nagy örömet szerezt, foglyom. S a zsákmányom elé viszem, bizonyára így szól hozzám. Nosza legyen tiéd, Klára. Jár hát, foglyom. Megyek, uram. Mester uram, mondja bátran, lejegyezzük mindegy szóig. E mostani rútidőkben a verés már csak égi díj. Minden ütés pénzre váltunk, hogy bántották, mind jól tudjuk. Nem feltétlen. Hisz ütötték, jó mester. Homályosan. Miből nem volt tudni elég, hisz lóbáltak nagyon bőszen. Ó, épp csak, hogy taszigáltak. Ki akarna ezért törvényt? De ki taszajt, az nem csiklant. Na, meg lehet. Nem is becéz. Na, meg lehet. Akkor hát üt. Na, biztosan. Kinek bottal muzsikálnak a derekán, azt verik. Hisz ennyit tudnak, csak itt vernek, azt megverik, úgy? Jaj, de jól beszélt, de jól. Azt megverik. Tehát vertek. Ez tiszta sor, barátaim. Hát valahogy így néz ez ki. Megkarcoltak? Ó, nem, dehogy. Nem, galambom? Ó, nem. De hisz, nyom, horzsolás. Tán találunk. A horzsolás, mint azt tudják, egy apró seb, nem is egyéb. Úgy valahogy. Kicsi vagy nagy, közös szóval sebesülés. S honnan ered? Úgy hát abból... Megsebzésből. Nem is másképp. Ha sebünk van, azt jelenti, hogy a testünk megsebezték. Hogy a sebünk egy horzsolás, vagyis tehát kimondhatjuk, sebesültek vagytok ti mind. A kenyértől megfosztottak. Na de ez már... Megfosztott vagy, bátyuskám, és emiatt bíz nem kapsz tőlem egy morzsát sem. Szóval, sebesültek, a kenyértől megfosztottak, asszonyostul 4 gyerekkel. 4 gyerekem? Nincs asszonyom. Mi, hogy nincsen, nem tesz semmit, majd még lehet. Ifjak vagytok? Úgy, ahogy. Ez hát megvan. Na most még az igazolás, hogy meg akart ölni a véngaz pohárnak. Megbolondult és reám lőtt. Nem is láttam. Fintát akart. Nem hallottam. Így ordítottad, a fintám mágubóra akart lőni. Mágubóra, na? Na, ebből ennyi elég. Tanult erre bárhol lelek, hisz tanulból sosincs hiány. Most gyertek csak. Közel. Firkancsatok egy keresztet. Melák Mihály, kissé alább. Hagy. Puhány Mátyás. Igen. Pompás! E keresztért pár garas jár, és pohárnok majd megpukkad! Alázattal kérem szépen. Tán a múltérnékünk lehull. Majd pohárnok odaadja. Mégis, uram, ez nem derék? Csak még nehogy károd legyen. Itt dolgoztam. Isten veled! Vagy megnyalod küszöbemet. Na de a vér? Más is mondja. Menj kalapban, mert megcsaplak. Na de hiszen... Hosszú éltet!
Jó emberek, hosszú életet! Sapkám övem, pénzét teszem, pohárnokot kifüstelem. Később bizony 100 beadványt megírtok majd eme ügyről. Ám ha minden titkos hírem színigaznak bizonyulna szívének legbecsesbel, öklelem fel legfájóbban. Pokolba már sok nyüggel. Alig járok, alig állok. Végtérés oly ádáz volt, szörnyként vágtam balra-jobbra, alig élek. Hozzass hát bort, de jó legyen, számcserepes főmről ömlik a verejték. Ki érti meg dicsőtettem? Én, mert láttam. Te láttad? Bátran. Bátran, hátul. Hátul elől mit sem számít. A jó lovag mindig rémiszt. Ez pimasság. Biz jól mondod. Pimasságra volt szükségem, hogy íhaddal megküzdhessek. Hazudozik, nagyon uram. Hallgass végig, mert megéri. Az állványzat ellen törtem, ám oly hévvel ugrottam rá, hogy túloldalt leltem magam zsákutcában, körülvéve munkásokkal, apródokkal, csatlósokkal, betyárokkal, 100 000-rel. Nekik esem, 2 fogok a hajánál, s rázom őket körbe-körbe, vadul, mint 2 séthadalut. Ahányszor csak körzöm felük 10 martalóc a földre hull. Addig nőtt egy csinos halom, míg a falat fel nem érte. 2 tenyerem kinyitottam, és átléptem ez oldalra. Sőt, ami még... A francba! Bámulatra méltó bizony, hogy egy foglyot is ejtettem. Uram, várom babéromat. Mit jelent ez? Rabulejtém a jegyzőnek kormányzóját. Ugyan minek? Milyen jogon? Ha már akad, én begyűjtöm. Eredj innen, Isten áldjon! És mit hírul a gazdádnak, hogyha engem bármiképpen gúnyol, hergel, vagy felbosszant, én oly cifrát teszek féle, hogy még 2 pislantana a várastul, az égbe repül. Kotrodjék át sebes léptel! Áldozd magad az ügyének. Légy Achilles, bölcs, mint Kátó. Híred a nép irigyli majd, s 100 ördögöt küldene rád. Megbocsásson, nagy jó uram, pár szót szólni merészelnem. Haragos a szomszédjára, hogy nagy néha nyűgöt okoz. Néha? Folyton? Ő úgy mondja. Ne is halljam, mit mond a Nem volna tán bármi módja mindkét részről megenyhülni. Elfeledni a múlt kárát, jó szomszédként békét kötni. Én? Hogy békét? Na, jó uram! Előbb áll meg egy helyt a nap. Előbb szárad ki a tenger, mint hogy köztünk béke lenne. Értelmem a túl nyugtalan, hamarjában ítélkezik. A dögvésztől, tűztől, hattól oltalmazzon meg az Isten. Nem különben attól, aki szüntelenül mélyen hajlom. Inkább mélyen, mint kicsit sem. Agyrém! No de... Semmi no de! Ne mondd, uram, hogy nincs remény. Mondom bizony a 700-át, többet ne is halljak róla. Követéről úgy szintjén ne, mert rangomra nagy uram mindkettejük csúnyán kikap. Ördög fűti pohárnokot. Békíteni kár a gőzért. Csökés siker, nagy perpatvar. Egyikük tűz, másikuk víz. Nos hát, úrfi, mihez fogjunk? Itt maradok a rabságban. Mi vette rá udvarhölgyet, vagyonos szép özvegyet, hogy a gazhoz menjen férjez? Az mindmáig sötét talány, de az nyilván kétségtelen, hogy örömmel lemond róla, hisz a vén is lehet tüzes, s az ifjúnak
joga számos. Ha a pohárnok majd rádöbben, hogy titokban megfigyelik, talán attól tartok, gutta ütést kap őkelme. Legyen, ahogy az ég választ, mindig el kell fogadnunk azt. Félt az Isten, menj a francba! Nem megyek, itt maradok. Ez egy makacsi hílepke. Nézd, bátyuska. Mi lehet ez? Csörgest kissé. Arany? Arany. Tiéd lehet. Jöhet le. Na de csak úgy, sosem adják. Nagy igazság, mi lészen hát a teendőm, mert hogy éppen rettentő nagy bajban vagyok, mert a pénzem kamatáért úgy járkálok, mint egy lányhoz. S a zsebemben, bátyám uram, vagy semmi sincs, vagy csak lyukak. Vágyom Klárát. Szépen vagyunk. Itt maradok Klárám mellett. Ez baj? Hogy baj? Nem feltétlen, de pohárnok terv ellen bizonyára tesz valamit. Nem tudja meg. És ha mégis? Állítsd mellém. Ez bajos lesz. Ez a kezdet. A többit tud. És a pohárnok nyakamra lép? Gond egy szál sem. Már akinek? S Klárához egy kormányzócska? Vencel vagyok. Jegyzőfia? Ó, Istenem! S pont te házban! Kegyed léte kockázatos! Mindkettőnkre verést hozhat! Szépen csengnek! Már is tiéd. Ha szolgaként itt marasztasz. Azon leszek. Kissé később. De ne feledd, hogy tornyomból gyorsan sűvít le a golyó. Köp egy puska, már is heversz, ha hitszegni jön nekedved. E bonyolult, kínos ügyben úgy járok el, ahogy illik. Nem hallgatva célzásodra. De Vencelkém, hogyha szeretsz, még ma égesd el a puskád. Ne tétovázz. Megyek. Ördög hozta el győzelmet. Egyre mélyebb kínban ülök. Fogjam az én vetétársam közel, kínos távol rosszabb, ez bezárna, az lelőne, a pokolba az egésszel. És az erszény? Itt maradhat. Bizonyos ez? Kétségtelen. Mit művelsz itt? Az Istenért. Kétségbe is eshetnék tán, ha kis időm akadna rá. Mi történt hát? Miről van szó? És még velem bolondozik. Mindent tudok, mert hallottam. Itt maradnál. Mi baj ezzel? Legyen eszed! Ugyan minek? Hiszen már rég ismeretes, hogy az elme szokott útján kettőnk sorsa egész biztos nem lehet egy. Minek tovább vászorogni eme úton? Inkább tovább a kerülőn, hol a remény hajnal pirja, hol kisebb az éj előttünk. Ne pillancsunk erre-arra, mert a mélység nyilván tágas, de homlokunk égnek tartva bátran lépjünk csak egyenest. S ha kitartás kíséri majd szorgalmatos igyekvésünk, a sok viszály gát dacára, egyszer végül célba érünk. De jól beszélsz. Menjünk bátran. A nyílt úttal mit sem nyerünk. Meggyőztél, hű szerelmesem. Jobban beszélsz, mint ma reggel, midőn veled szökni hívtál. De ha bárki felismer itt, ha locsogi elárulna... Kincsem, ne nézz le a mélybe, de szívemre hajtsd a fejed. Elillan már minden félszed, ha szívre szegzed szemed. Maradj tehát, Isten neki. Megkaptad az engedélyem. Engedélyed, Klára, kevés, bár oly drága, mint a létem. Bácsikámhoz eljuthatunk. Ha udvarhölgy segít ebben, mert tudd, hogy épp szent percben lettek egymás jegyesei. Szemérmes volt, pironkodott, de a kezét odaadta. Megnyerned őt nem lesz nehéz. Bókolj néki minden téren. Dicsérd mérték nélkül eszét, erényeit, szép alakját. S mit csak akarsz, azzá leszel udvarunkban még a mai nap? Kormányzóból tollforgató. Rossz látszata van Bizennek, hanem azt is megfontolom, hogy pohárnok igen rangos. Viszem a hírt udvarhölgynek. Egy órája majd elájult, most meg szobra a vitéznek. Egyszer semmi esélyt nem lát, másszor remény felett biztos.
Ó, szép drága, imádott nők, boldogságtok, bánkódástok, szelídeten hullámzó tó. Hullám után gördül, ez elcsitul, az felszökik. De örökös verőfényben, mely színtiszta és végtelen. Mi pedig a büszke urak. Akaratlan kapálódzunk ez árnyután, mely tovaszál pillangóként. Percről percre száldosunk egy életen át. Köszönts engem sikeremért. Ma volt az én eljegyzésem. Én már végleg s mindörökre igent mondott, udvarhölgyem. Tudom, mi volt ennek ára, mert az egész az én művem. Na, uraság, nézzék csak meg. Engem kérjen erről az úr. Egy alkalmas pillanatban került az én közelembe, pislogott rám, kacsingatott, elkezdtem hát ostromolni. Csak tovább tétovázott, így meg úgy, lári-fári. Én meg lassan kerülgettem, vihorázás, mecserézés, lassan, csuppá, na végre. Csúfán tettem a nőszemély, fejétől talpig jó vörös lett. Én meg egész megrémültem, úgyhogy szedni kezdtem lábam, 7 határba szöktem volna, de akkor nagy jó uram, utánam szült, háj, Mátyásom, legyen meg a te szándékot, fejet hajtok én előtte, vedd a gyűrűt, Isten megállt. Az ördögbe szép kis eset. Tiszteleket a fenébe, mert... A dőre mindig kész vagy. Milyen sokat dulakodnánk, ha nem lennék ilyen higgadt. Hanem inkább beszéljünk most a lényegről. Ajánlom is. Ez az ifjonca jegyzőtől megemleget soká engem. Szívből kéri, hadd maradjon nagyságodnak udvarában. Hasznos, ügyes és hű lenne. No de minek? Azt beszélik, gyakran felönt a garatra. Akár iszik, akár józan, helyet nálam nem találhat, mert nem fogom felmarkolni azt, mit jegyző orra hullat. Reménykedj csak. A rossz tűnik, a boldogság perce közel. Mit kérsz? Hol a folyamodó? Itt tolakszik. Te vagy ifjonc? Túl bűnösen állít ahhoz, hogy a szemét felemelje. Oh. Mit látok? Hanna? Vencel. Nem is tudom. Mi találka? Te volnál az, te udvarhölgy? Nem is tudtad. Egy órája, mit is mondjak, hogyan történt? Nem tudtad, hogy újabb férjem, mellehús a főasztalnok. Fényeskedjék néki az úr. Engem nőül vett tavasszal, és ősszel már a sírban feküdt. Rémlik talán. Kiadta a lelkét, szegény. Kiadta? Úgy átadta. Szörnyen sírtam eleinte. Férjünk, ha nincs, rettentően fáj. Bár az idő bánatot folyt. Megfulladt hát az asztalnok. Ki mondta ezt? Nem azt mondtad? Jól van, akkor most mennem kell. Miket gondol, miket fecseg, megőrültelek, megkötözlek, bezáratlak, kedves herceg. Jaj, ki ne ejts többé szót. Nézd, hogy égek a szégyentől. Diákori bűneimért se titulus, se becenév Vencel többé nem illeti, mivel ezek... Nos? Hamisak. Hogyan? Úgy ám, mindegy szálig. Nem is, herceg? Bizony, hogy nem. Mi okod volt? Csalfelmém, ifjú hobort léha kedvem, egy szóval célhiány voltam, balgaság volt szinte minden. És szerelmed, Vencel, mi volt? Szép csapdába kerültél most. Mire véljem el lázrózsát az orcádon? Én csak vártam. Kutattalak Litván földön, bár Ravoszláv hercegfiről mit sem tudtak. Nem tudhattak. Ifjú voltam. Ifjú voltam, de a magad módján, mester. Ezt nem tudom. Tények mondják. Milyen tények? Árulásod. Hogy változtam, igaz lehet, nehéz folyvást rajongani. De ha engem te dorgálhatsz, én téged ne, hűtlen Hanna. Nem kutattál nagyon hosszan. Nem vártál rám nagyon soká. Asztalnokod épp csak meghalt. Már pohárnok a kegyelted. S ha pohárnok még ma meghal, holnap jó egy étekfogó. Nem hányok fel néked semmit. Persze, persze, Isten áldjon. De amit te ma megtehetsz, mindenkinek legyen szabad. Érzelmeim változtával. Csupán a te utad járom.
Vagy mindketten gazok vagyunk, vagy árulás nem is történt. Özvegy vagyok, én Vencelem. Én meg szinte nős vagyok már. Ki is vagy hát, te kalandor? Szótlan Vencel. Jegyző fia? Itt a házban? Tévelyegve. Minden ízem reszket, retteg. Szemem vak lett, szívem úgy üt. A pohárnak felfedez itt. Vetélytársra akad benned. Ó, nem lel már ilyet bennem. Ne ellenkezz, mint hiába. Hisz kérlelted udvarhölgyet szólni, véletkedjeskedjék. Mit akarsz hát? Pusztuljak el, hogyha tudom. Ég meg áldom. Nem változtál fikarcnyit sem. Várj, ne menj el. Ó, locsogi. Fogjul ejtettél bíz. Csak te voltál szerelmesem. 100 hercegnél sokkal jobban rejtőzködj el a szobámban. Ott védetten leszel, kedves, mert megvéd majd az életem. Ez oltalom lesz. Értem? Oh. Nos hát? Nos, semmi. Mit akar hát? Mit is mondja? Jól alakul, már mellé állt. Talán nem is szabad tudnom? Ó, miért ne? Fontos ügyben tartózkodik itt őkelme, ám hidegvér nélkül bajos. Ezért kérlek, tartsd a titkot, hogy tudsz az ő itt létéről. Később majd mindent elbeszélek. Én már megyek. Nem engedem. Kérem, uram, jöjjön vélem. Az önügye szövevényes. Át kell néznem iratait. S te, Kláruskám, el ne felejtődj senkinek egy fél szót se. E házban ez titok marad, mert szerfelett nagy bajt hozhat. Elmondom majd, miről van szó. A becsapott csalni próbál. Mi lehet még kacagtatom? Ó, Vencel, az alázatos, miként esdett oltalomért. Kevés ilyen felnevettem. De ho, kisasszonykám. Diadalhoz még nincs jogod. Bár a kezdet jól alakult, még nem nyertük meg egy csatát. Egy arab pusztaságban Apollónak napsugára, gyilkot hoz a liliomnak, s fehér fejük lehanyatlik, az égboltnak kékjében gyűlt, gyümölcshozó kis harmadcsepp a hervatnak új életet ad, s az feltámad az ég felé, épp éj erős, így tevékeny a te bájos létezésed, hív szolgádnak életében mézzel folyó udvarleány. Már kis ilyen elhervadtam, midőn szemet feltámasztott. Bár megadná nékem az úr, hogy az édes kölcsön szerint, míg egy kasza kettőt suhint, napod legyek, s harmadcsepped. Szavaid és kardod szerint így hírneves férjet kapni dicsőkedj a fehér népnek. De manapság minden ficsúr szerelmetes, üres szókkal szövi át a nászi babért. Bajos mindig hinni bennük. Még hogy bajos, szentséges ég! Hogy szeretik a szép Klárát, erre tán még esküdni kell. Hogy szeretik, arra nem kell. Sem arra, hogy örökre szól. Az így eskü mit sem jelent. Ó, szívemnek ágyásában magvait hadd hajtsanak ki, és emek is előleged gyökeret ver mindörökre. Régebben az igaz lovag, bár nagy hírnév koszorúzta, bár 100 véres harcot vívott, mielőtt még vágyat vallott, vadtornákon vitézkedett szívehölgye kegyeiért. Ott nagybátran kopját is tört, 10 vitézt a földre vetett, és midőn elétérdelt, hogy kezéből díját vegye, esdett, hogy a szívehölgye szeretni őt megengedje, hogy zászlaja alatt küzdni, kopját törni, kardra kélni, érte élni, halni hagyja. Gúnyáról, fegyverről ismerni fel marsharcosát, ki lovagi vadvágtában lovagol a földgolyón át. Hogyha az én Artemiszem e világnak oly szörnyű vas, szivacsként hűlt vérrel teli, most az egyszer megszólalna, hitet, s kegyet ébresztene.
Hol a sziklán nagy kővár áll, hol ágyukkal terhes a fal, hol a sáncon éles nyársak, hol az égen dárdák szabják. Ott jártam én, vad oroszlán, istenlövész sátánvió. Megbocsáss, de rémmel vérző, vadlovagi felindulást. Ám láthatod, hírem kellő, már csak a te szavad kérem, lépessek a boldogokhoz, kiknek célja Klára kegye. Engedem hát. Fogad esküm. Előbb még a próbák. Ez dönti el, engedelmes, kitartó és bátor vagy-e? Gyönyörnek királynéja. Emberiség legszebb éke. Mondd, locsogi mars a tűzbe, és locsogi lángok közt hal. Nem kívánok éjszigorún. A lovagok dicső kincse lángok között nem enyészhet. Hát ismétlem nagyságának. Kitartását, kezességét és bátorságát próbálom meg. Minden próba megdicsőít. Kezességét, hogy feltárja, 6 hónapig hallgatni kell. Szót se szólnom. Úgy. Csak ennyi. Kitartását elhiszem majd, ha kenyéren és csak vízen. De jó ég, csak ne túl hosszan. 1 év s 6 nap. Halott vagyok, de örökké a te szolgád. Bátorsága jelét így adja, aki úgy kívánja. Egy távoli tartományban híres hírhet mérges szörnyél. A legbátrabb is fél tőle. Krokodilerémség neve. Kapja el, hát s hozza ide, tekintete mulattassa, mert mód felett szeretném ám élve látni eme szörnyet. Ez a szilárd kívánságom. Ki megteszi, mit rendelek, az vezethet majd oltárhoz. Csak is annak leszek neje. Egy krokodil, csupán ennyit. Jó kis téfa a nyavaját. Krokodilra vágynak a nők. Mert ma mind csak iszonyt akar. Ma azt évik, csak az a szép, ami gyilkol, ami ronda. Régebben egy kisasszonyka így kérlelte szerelmesét. Hozz hát szívem egy kanárit. Ma pedig mindig úgy hasít. Ha nem vágyod látni vesztem, krokodilt hoz nekem szívem. Bőjt hallgatás, ez semmiség. Hisz nem állít mellém strázsát, de a szörny már nem csak móka, fogj el az ördög, s ne én. Nos? Na? Fogd! S itt, mert... Tudom, dehogy. Itt marad, de hazatérem. Miért adtam? Fogalmam sincs. Tudom, arany. Tudom, szép, hogy nekem adta. De nem tudom, pohárnoktól mi hull ezért a tarkómra. Ha becsapom meg gavallért mordájával, már is lelő. De nem tudom, fogalmam sincs, hogy a nyüzsgés végeztével pohárnok majd kupán vág-e. Tudom, s mégsem. Vigye ördög. Emit golyó, a mod szabja. Jól mondta hát Bennet uram. Beatus, qui tenet. Épp jókor jössz, drága fiam! Lépj közelebb néhány szóra! Kegyes atyám nagy jósága, ritka, ám de ezért drága. Üldöztetés, keserű kín, nyugtalanság közepette alázattal fohászkodom, te érted a legfőbb úrhoz. Mert én, fiam, én már csupán a te sorsod érdekében lézengek még e világon. Benned minden én reményem. Bár irigyel a sok gonosz, apás fiút széthúznának, bánatomon vigadnának, gonoszsággal ármányt szőnek, ifjúságod ellen törnek. Várj, nem értem. Mit nem értesz? Ez a Klára. Erényes szűz. Őt imádni. Rejtve teszed. Ha titok volt, hát csak azért, mert legalább a szomszéddal akartam az egyességet. Pohárnokkal! Istenem! Kivágyódhat a békére jobban, mint én a hídbuzgó. Engedd meg hát, hogy Klárával... Az nem lehet semmiképp sem.
Pohárnok vad, ám én szelíd. No de miért Klára bűne, hogy nagybátyja olykor bolond? Akár bűnös, akár nem, az más feleség tenéked, és szívecském úgy is lesz atyám, majd. túl szűken ítélsz. Már így marad, drága fiam. Hisz azt mondtad, az én sorsom a legfőbb célod a világon. Az úr látja, és díjazza. Szeretem őt. Csak úgy tűnik. Belehalok, ha elválunk. Nem ijedek én meg ettől. És esküszöm. Elhallgass már! Fogadd el, ha a sors megfoszt! Legyen, ahogy az ég választ. De szívecském, ha így hű vagy, hová tűnt sok volt szerelmed? Mi az? Hallgatsz? Hihetetlen, hogy mindenről tud az öreg. Ifjú kortán. Ugye, annó még udvarhölgy volt a nagy ő. A választott, a rajongott. Most ott mulat Pohárnoknál. Pohárnoknak jegyeseként. Ezt én ugyan el nem hiszem, míg ő maga így nem felel. Így nem felel, ő Írtam neki már ez ügyben. És ha Isten megengedi, elfogadja fiam kezét. Ám a fiú nem nyújt kezet. Fiam kezes, hál' Istennek. Szerződést is mellékeltem, melyben tisztán kifejtettem. Amelyik fél válni akar, a 100 000 fizet ki majd. Boldogságom többet érne. Hűnejed lesz boldogságod. Előbb nyer be a sírhantom. Mert Pohárnok javában él. S haragjában a tűzbe vet. Ezért majd felakasztják. Legyen, ahogy az ég választ, mindig el kell fogadnunk azt. Apám! Fiam! Éles pengét forgatsz fiad melkasában. Minden rosszban van némi jó. Más így szava. Már nem lehet. Ó, hirgalom! Már megkaptad. Nézd! Könnyezem. Remélhetek. Nem, szívecském, már nem lehet. Bánatomban megérülök. Nézd, könnyezem. Egy szót sem már. Ó, erény, ó, fiam, egy vár. Egy mag, mit a földbe vetnek. Szörnyen ifjú még a feje. Mert önfejű voltam én ma. S mert a falon egy lyuktátunk, ekkors nemes vádolni kész. Inkább karddal rendezném le. Menj és hívd ki, nagy jó uram, ma 4 körül álljon készen a halmoknál az erdőben, ha levágom a félfülét, a másikkal elmenekül. Inkább írok... Ne, Isten ments! Ott érv is kell, ott indok kell, ahhoz nagyon okos fej kell. Megvalom hát nagyságodnak, legutóbbi gyöngeségem elhűített. Az meg lehet. Akkor... Nem ment meg éjürügy. Légy irgalmas lelkű uram, ne küldj hozzá engem szegényt. Mielőtt még fülét vágnád, rám jegyzőnél gyalázat vár. Hisz épp ma reggel mondtad, édes nékem még az élet, netán titkon megmérgezne. Titkon? Ne, nincs az az Isten. Lárifári! Hiszen nem fog orrom előtt lefejezni. Az ördög nem alszik. Blabla. És ha mégis... Azt próbálja. 100 miszlikbe aprítanám. Kell is nékem az a miszlik, hogyha már a kapun lógok. Tedd meg szépen. Lökcsotikán. S bőven hull majd a zsebedbe. Beléphetek? Tessék, jövel! Jegyzőséged ház urát látom egy nagy méltóságban, mérhetetlen nagy dicsőség, mely reám hull ez órában. Csalhatatlan érzemény ez. Én vagyok az. Szerény szolgád. Szabad nékem is kérdenem, hogy ugyan kit tisztelhetek?
Szerény kis nemeske, ez minden szóval alábukik, hajbókodom felesleges. Lovag vagyok. Amint látom, egymagam is boldogulok. Locsogi a nevem, észak-oroszlánja, híres lovak, hadvezér, így, úgy, itt és amott. Bölcs tanácsnok, bátor vitéz. A harc lelke békeréme. Ismer minden svéd, olasz, szász, hispánföld és muzulmán, Artemiszem híres élét, s azt forgató karom dicsét. Egy szóval, hogy rövid legyek, az egész föld ismer engem. És most agybord, barátocskám. Nemo sapiens, nisi patiens. Nem esünk kissé gyáva. A pohárnak parancsa kész, talán majd még kihasználom. Lőre. Szefre. Túl vakmerő. Szörnyű vinkó, nagy uram, valami jobb nem akad itt? Nézd el, nagyság, sajnos nincsen. Íme a mi nemességünk. Ül a falun, vet és rostál, fecseg, ásít, nyafog, korol, de bort adni, azt már nem tud. És ha mégis ő egy palack, már a színe is megrémít. Majd esde kell, légy oly kegyes. Ne kérj, ásíts, kisparasztom, de jobb bort adj a felébe. De kegyes nagy jó uram. Mérhetetlen zagyva ecet. Szörnyű vinkó, jegyző uram. Sok türelem most támaszt. Legyen, ahogy az ég választ. Látogassd meg összes pincém, hol félvilág itala vár, hol 100 hordó sorakozik. Ha találsz egy efféle bort, lovam adom kantárostól. Engedd tudnom, drága uram, mert számomra még nem ismert. Mi vezette Mars fiát az én hitvány köszöbömre? Úgy elmondjam. Erre kérlek. Tudd meg, te gazfickó! Tekintetes pohárnokom védelmében állok én itt, kit ma reggel a te néhány vad és ocsmány szolgafélét, kik urukhoz méltók csupán, várafészkén megtámadott. Szóljon kissé csendesebben, szolgája majd úgy is hallja. Úgy beszélek, ahogy tetszik. Hanem immár fáj a fejem. Az fejnek cseng a füle. Vagy ha feje kisé beteg, fülemület dallás sosem változtatja zengő hangom. De szolgáim is itt vannak. Kidobatlak az ablakon, és az bizony magasan van. Nincs rá szükség. Kik vannak ott? Ide! Nem kell fáradnia. Madártolként repül innen. 4-en állnak ajtón mögött. De ugyan már, szomszéd uram, minek köztünk-e felhajtás? Figyelek hát, kegyes uram. Nagyon kérem, nagyon kérem. Milyen céllal küldték ide? Talán kissé túl heves vagy. Tanom az ég, nem sejtettem, hogy hallásod így érzékeny. Figyelmeztes, kérlek tehát, ha netán túl zengőn szólnék. Megtudom már, miről van szó. Már is? Arra kér pohárnak. Túl halktán. Pohárnak kér, vagyis hoztóhajtja, hogy percben vessünk véget a vitának, mit okoztak, nem tévedek, mit okoztak egy kis vitát, mint az ismert, hogy hát eszem páros általán egész nyelvem gúzsba köti. Meg nem értem, amit mondasz, túl ziláltan beszélkegyed. Mert az, nézd el, uram, a boroska túl erős volt, és nem vagyok ékes szóló. Az a 4 őr ott figyel még? Tömören át, az én tisztelt jó szomszédom mit is kíván? De a következő... Retteg. Légy szívecském, légy csak bátor. Hát pohárnok azt üzente, hogy nagyságod ma 4 körül a halmoknál az erdőben karddal vívjon párbajt vele. Vén pohárnok nem tunyult el. Na,
Mindenki tudja, hiszen, hogy döfése mindig pontos, hisz az egész járásban már kicsipkézte a nemesi orrok hegyét. Halkan kérlek. Igaz, halkan. Így hát csendben adom elő illő szavát, és csatolom sajátomat rövid, velős választ kérve. Majd levélben küldöm néki, hanem miként fér meg mindez, hiszen holnap frigyet köt majd. Nem, ez amasz nem zavarja. Reggel gyűrű, délben szabja. Este serleg, éjjel. Hallgass. Igaz, halkan. Vigye ördög. Pisszenésse. A nyavaja hozott áne karmok közé. A mennyasszony nagyon szeret. A szerelemtől napi 5-ször is elalél. Pohárnok is neki hevült gyertyaként, csak érte lángol. Csodálatos pár lesznek ők. S kezem-lábam teszem arra, hogy mindenben hűhítves lesz. Hé, gyöngyöcske! Holnap ne nézz a pohárnak legaljára, mert holtodik bánni fogod. Holnap kárt ki művészeted. Ne sajnáltad, nagy jó uram, a fahéjat, szegfűszeget, sem az egyéb fűszereket, mindent, ami dukál, a halhoz adj ide sáfrányt, csemegét is elegendőt. Minden rendben legyen, testvér. Monogramból miért írjak az asztalnak közepére? MH, Matyás Anna, fölé egy szív, alá vivát, minden csak is jó ízléssel. Kegyes uram, minden úgy lesz. Itt vagyok hát hívásodra, a várodban, drága jegyzőm. Legyen ez a bizonyossága megváltozott szándékomnak. Szükségtelen töprengésre sok időt nem pazaroltam. Gondolkodni ritkán szoktam, de akkor nagy tettvágyam van. Pohároknak azt sem mondtam, még megáldjon, öreg uram, szomszédod bizt drágább nálad. Aláírom szerződéset. Se perc alatt itt termettem. Egyik példányt néked adom, a másik meg nálam marad. Mivel mindent megbeszéltünk, és egymásnak megígértünk, mennyed leszek, és úgy köszöntlek. Nagy dicsőség árad itt rám, szerelmetes szép asszonyom. Aranyhajós nagy szerencsém vitorláját felém vonta, midőn készen s kegyelmesen legszerényebb kéréseim kincses szíved béfogadta. Bizony, drága szép asszonyom, nagy dicsőség árad itt rám. De még nagyobb sugározhat az én vérem sarjaira, mert hatalmas kegyelmedből megosztanád fiam ágyát. E siralmas veteményben legyen szabad itt most nékem szolgálóként és zsámolyként egy kis lábak elé esnem, nagyságodnak felajánlva jó szándékom bő forrását. Alázatos szolgálatom. Hogy mit hallok? A hóhérba eloroszt a gazdám nejét, és fiával adja össze. A pohárnok ezt megtudja, mint egy csukát félbevágja. Mégse gondol, kedves jegyzőm, hogy csak holmi hűtlenségből pártoltam át más jegyeshez. Vencel fiad már ismertem, jól ismertem, tömörebben. Hisz ez ügyben mit lepleznék? Szerettem őt, és ő is szívből. Hát így állunk. Mit jelent ez? Locsog itt? Igen, itt vár. Még csak Anna rá nem pillant. Megtűröd itt ezt az embert? Tirú innét! Megyek. Megállj, uram! Várok. Hisz a válasz. Hétszegő rút beszédével. Ő csalt, aki igen emet belőlem, hogy gyöngébb nőből, s ha nem jön-e fordulat, a zsarnoknak terhét nyögném. Átkozott nap. Az ég választ. Mindig el kell fogadnunk azt. Most ellenben úgy gondolom, hogy pohárnok még mit sem tud eme dicső fordulatról. Én ezt néki mind megírom, ám jó lesz, ha részletekről Locsogi is igazolja, s megismétli, mit én írok. Lám el akar veszhelyteni. Add tudtára, hölgy, mit mondjon, s én néhány szót lekörmölök. De udvarhölgy, elhiggyem ezt. Hol marad
Az igaz mondás. Halkan kérlek! Igaz, halkan. Falon át is hall ez ördög. Mit művelsz, udvarhölgyem? Te miattad mind meghalunk. Nem ismered pohárnokot? Nem tűri el minde szégyent. Tűzzel, vassal majd meglátod, halált hoz-e falak közé, romhalmaz lesz csak e házból. Féld az Istent, menjünk innen. Nem tudod, hogy hova jöttél? Milyen szörnyű örvényben vagy. Halkan, ha a kéz nem fogná Artemisen vad erejét, már nem... Az Isten óvjon, az ajtón túl, a lépcsőkön. Szabad az út. Nem feltétlen. 4-en várnak. Ám előbb még fogad búcsún pohárnoktól. Bókolj néki nagyon élőn. Mondd el aztán, hogy a lelkem mély kínzó gyász emészti, mert most már el kell válnom tőle. Hamarjában, ne árkozzon! Ostobaság, kegyes hölgyem, ezt ő tőlem meg nem hallja. Halkan, légy jó! Igaz, csendben. Itt a levél a szomszédnak. Fenerögös egy küldetés. Üdv hát! Földig meghajolok. Hogy fogadott hála érte? Szót se róla. Ó, dehogy nem. Alázatos hívszolgája. Maradjon csak. Nem illene. Esdeke. Itt csak fentről. Nem hagyhatom. Kik vannak ott? Ó, csak semmi feltűnőség. Eme urat kikísérni. Földig hajlok, kitalálok. A hónaját sítabottal. Kint sötét van. Matatni kell. Földig hajlok, túl sok a kegy. Legyen, ahogy az ég választ, mindig el kell fogadnunk azt. Locsogi oly soká késik. Jegyzőlap itt a vermében. Bár a karom kinyúl érte, nem lesz könnyű kifüstölni, nagy jó uram, hogyha ilyen buktatókat állít nekem. Mert aki lekopogom, kegyelmeddel párbajozik, az az orrát meg csiklandja. Kutyabőrös, uraimék! Orra, fene csiklandósám! Egy se tarthat velem lépést, bár némelyik olykor kiáll. Bárszka asszony. Szlonyim síkján, Podhajecben. Perdicsúfban, Lomáziban. Derék módon szolgált engem. Akkoriban másképp járta. Ez a penge, nagy jó uram. Bár még jobb a damaszkuszi. Hely, hogy suhog. Karomhoz nő. A jelöltek közül soknak kardozott ki küldött címet. Még többeknek emlékgyanánt fültövére feljegyezte. Ha fellendül, alig csillan. Istenhez térsz, hogyha villan. No, ostoros, időnk fogytán. Uzsgyi fel a vasderesre, villámként vidd a meghívást, teljesítve parancsomat. Ismételd el 3-szor is mindenkinek, hogy már holnap lagzit tartok én az új férj.
Megértetted? Isten áldjon. Végre itt vagy. Száraz szájjal. Innél cseppet. Hogy mi történt? Borsba nyomtam jól az orrát, hogy majd 3 araszra nőtt. Ne tessék, most elkezdi. Ez a jegyző heves szerzett, de annál több sátán is. Kis hír volt, hogy nem kellett Artemiszem elővonnom, de féltem is szívből mondom, mert ha kardom kezem érzi, csak az ördög tartja fékem. Ez a csipész, hogy hazudik. És a jegyző? Mondod végre? Illő látott. Leültetett. Bort is adott. Úgyka lőrét. Mérgezett volt. Hogyan? Milyen? Semmi. Na de... S hogyan tovább? Mérget mondtál? Egaláttól minden telik, nagy jó uram. Mindezen túl, mint a marna. Hogy fogadta a kihívásom? Na? Na, mi van? Megkukultál? Ah, a levél mindent elmond. Mi? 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 Mi eddig? Ez udvarhölgy! hitegetett. És jegyzőhöz? Tévejedett. És jegyzőhöz? És jegyzőhöz? És minden ül? Venceléhez. S te hallgassák át, kazacsá! Hanem kurta véget szánok. Áruló nők, méltatlanok, lennének csak, mint a levél, kezem között minden estül, épít. Bizony meglakolna. Horrázúz nem bizony végleg, de több időt nem veszhetek. Menjek zsűri körtáncunkhoz, kerítenem kell egy hegedűst, hogy zenéljen, fülrepesztőn, még csak jegyző el nem szédül, majd meglátja egy korcsnemes, hogy nem köphet tányéromba. Hévamlaszok, udvaroncok, utána minden nagy jó uram! Itt nagyon fáj. Ó, jaj, éget. Ó, az a bor milyen szagyva. Ó, a gazember, ó, átkozott. Így szép rózsát szakítasz le. Ó, figyelj, derékember. Ó, mondjátok, hogy lehet ez? Hogy lehet mi? Hogy egy kígyó. Ez ördögtől megszállt jegyző engem itt ma megmérgezett. Már megint. Nem hiszitek? Ugyan már kitörne mohón kegyed hitvány életére. Akkor semmi bajom se lesz? Nem. De a gazdát szerint... Az egészen más. Kegyes uram előtt minden oly jól ismert, ifjú uram, mint a saját háza zuga. Méreg, persze, ártatlan csíny. Mit tanácsolsz tehát nékem? Mit üdvös most gyorsan tennem? Gyorsan? Egy papot hívni? Fessék! Ez is egy igaz fickó! Hola? Szentségeség! Hol is volt a józan eszem? Szívtam, folyton sárral kentem. Tudtam végül meg vendégel. Ám ez a nagy sietsége, amelyel a palackhoz vont, hogy színültig töltse kupám, nékem mégis túl kevés volt. Legyeltem. Megmérgeztek. Ebből én már ki nem mászom. Megírom, hát akaratom. Aztán örök ágyon vetem. Temetésem kifizetem. Requiescat in pace.
Ja, nem másként teszek. Minden csupán buborék itt. Nagyobb bosszút gondolok ki. De Fortéja cselneltent. Ha a fiát törbe csalnám, volna néki jó karitkám. S az apjától nem rettenek, azután meg eredj arrébb. Én most végső szavam írom. Ne halljak már erről többet, mert bolondok közé zárnak. Igen? Már is törlem jussod. Ülj le ide! Mársd a tollat, jegyezd fel a szavaimat. Nem túl szépek a betűim. Épé lányos kész kell ide. Fejemet rá törben csalom, minden jó lesz. Hál' Istennek! Most épp úgy kell írnunk, mintha Klára írna Venceléhez. Ja, mit Kegyes uram, hisz ez Klárát sérti. Ezt meg ugyan mit firtatod? Másd a tollat, körme és kész. Csak hát, ugye? Nagy jó uram, hogy színleljünk, művészet kell. Szamárságú, utaságok, szerelmetes csicsergések. Miként kezdjük, nagy jó uram? Szerelmetes, becses kincse. Mint egy asszony. De itt fél vagy negyed szó kell. Nem így, nem úgy, talán nem így. Szeretném is, de félek is. Érted már, ez a művészet. De nem kegyed itt a tudós. Írja. Már is. Bájjal kérem. Ez mi? B. Ez? Egy nagy B. És bekezdés, kegyes uram. B. Egy vonás és két urok? Az egyik lent, a másik fent. Az ördögbe. Hisz ez magas. Na de... No, mert... Egy nagy B. Jól megnézve az is lehet. No, írd csak, de pontosan. Bájjal kérem. Nagy jó uram. Nagy jó uram. Hogy hívásom? Nagy jó uram. Úgy fogadja. Nagy jó uram, úgy fogadja, mint bizalmam személyébe. Nagy jó uram, kegyes uram, tit kevéssé ismerek csak, tit kevéssé ismerek csak. Hát ez... Paca, kegyes uram, de betűvé alakítom. Ha még egy csepp alápottyan, olyan körmöst adok néked, hogy felrémlik az iskola. Olvasd fel! Na, hogyan is volt? Bájjal kérem, nagy jó uram, nagy jó uram, hogy hívásom, nagy jó uram, úgy fogadja, nagy jó... Hogy 100 ördög vicsen a nagy üres tökfejeddel. Hülye így, nagy jó uram! Kegyes uram, így diktálta! Hallgass! Írd az elejétől! Nagy jó uram nélkül végig! Fecnikből nehézkes lesz. Írd le újra! Írd, azt mondtam! 3 fillért ér az agyat. Ülj le! Ülj le, mondom! Ülök! És ismételd! Bájjal kérem! Nagy... Nagy... Mi nagy? Mi az, hogy nagy? Bolonddal mit sem érek.
kell megoldanunk. Még kedvezőbb lesz majd talán, ha egy kölyköt küldök hozzá, szóban kérve, igen, jobb lesz. Figyelj! Erígy! Mégse. Jegyző fiát a házamban senki fel nem ismerné vissza. Felismerné mindenki, hisz itt járt reggel. Mi? A suhanc? Ki kormányzót alakított? Pontosan úgy. Szobáimba zsivány suhan a káromra, és ez hallgat. Nem intóva. Hogy hallgassak, pénzt adta. Istenem, te gazember. Ki fél lábbal már a sírban, haragottól mit sem riad. Minek nékem immár arany? Hallgass végre! Kinek fontos? Ugyan milyen hasznot hozhat? Csak annyit, hogy zsebre vágom. Csöndet, semmi lármát! Nincs nékünk most erre időnk. De ahogy én nemes vagyok. Számot adsz még tetteidről. Te pedig menj, szólj Rózának! Osonjon át jegyzőikhez, Vencel úrfi elé álljon a hírrel, hogy Klára kéri, átfáradni legyen kegyes, ám senki sem tudjon róla, és ne féljen szemernyit sem, mert pohárok nincsen otthon. Na, értetted? Mindenestül. Eközben te járj el bölcsen. Néhány embert a falrésnél rejts bokorba, mikor aztán átlép hozzánk a gavallér, mint a villám, markolják meg, s ha ellenáll, kötözzék meg. De sértő, kegyes uram, úgy kezelni, mint egy mamlaszt. Tuskó voltál, az is maradsz. Minden úgy lesz, ahogy mondom. Pohárnok? Na? Légy a tanúm. Menj a francba! Menj a francba! Ez a hála, ez a világ, mindenki csak magát védi, és a másik csupán eszköz. Amíg remek, csecsebecse, ha elromlik, sárba vele. Ha valamit fejébe vesz, még ékkel sem verhető ki. Mióta csak megszülettem, soha még nem állítottam, hogy én nagyon szépen írok, hisz bűn lenne ilyen hittség. Ám boldogan kifaggatnám, miért zöltem ma diákká. Egyáltalán kérdezem én, mit nem szeret azon a bén? Mi hiányzik-e betűről? Rossz az alak? Rossz a méret? Elkeresztet hordozom én. Ha elromlik, sárba vele. Gondolatim istennője, ó, egyedül irgalmazó. Éltem szálát méreg tépi, de a szívem, mint egy láda, szerelmem majd eltemeti. Mondd, mi történt? Már nem élek. Hoztam volna egy krokodilt, mi is elnyertem volna kezed, de eljött már a végső perc. Lovak, kínommal bevégzem. Teljességgel megbolondult. Elég tárom akaratom, hallgass végig, mint egy anya, s majd csak sírom fölött zokogj. Én Locsogi János, apám Locsogi János fia. János? János. Így hívták őt. Testileg és lelkileg teljesen egészségesen, de nem tudhatván, mikor halok. Nahogy is ne. De szótlan jegyző megmérgezett engem egy kupaborral. Kupaborral? Kupaborral? A testamentumot hagyom néktek örökül, vagyis végrendelkezem minden ingó és ingatlan vagyonomról. Ingatlan vagyonomról nem rendelkezhetem, mert ilyenem nincs. Ilyen nincs. Ingóságaim így osztom szét. Annak, kit mindig szerettem, tiszteltem, rajongtam a legkegyesebb Klára Raptusevics úrhölgynek, a Zakorocimi starosta leányának hagyom angyali lantom, és ritka lepkegyűjteményem, mimozálokházban vagyom. Artemiszem, pohárnoknak szántam kartom, de sort most kitöröltem.
Artemisem kapja meg Európa legbátrabb lovagja, azzal a kikötéssel, hogy a síromra szobrot állít. Többi inkóságom temessék mellém. A legkegyesebb pohárnokot és a legkegyesebb starosta leányt, mint a testamentum végrehajtóit kérem, hogy összes adóságaim, melyek csak felmerülnek, ne fizessék meg. Mert azt szeretném, a különböző rangú és vallású hitelezőim mindig emlékeznének rám. Locsogi József. Locsogik én, de rangrejtve. Sok címemhez nincs elég hely. Vedd hát, amit itt leírtam, vésd örökre az eszedbe. Klára! Klára, mi folyik itt? A sors minket kegyetlen űz. Minden becses hívreményünk egy perc alatt romba dőlhet. Vigyázva szólj! Lefizettem. Udvarhölgy a házunkban van. Mivel atyám hajthatatlan, kényszerít, hogy vegyem női. Szenték! E hölgy hitvány lélek, könyörtelen, szégyentelen, nem hallja meg vallomásom, csak is apám szavát vissza. Bencelem, ez szükségben nincsen erőm bölcs tanácshoz. Úgy aggódom, te éretted. Nem ismered bácsikámat, indulata oly féktelen. Ne retteg, mert szükségtelen, kormányzónak hisző engem. Nem véd a kormányzóság. Elárultál? Csak elmondtam. Ó, méltatlan! Kedvesem, ne sokszorozd rettegésem. Még csak enged megbüntetnem. Halált hozol, hív Klárádra. Ki fél lábbal már a sírban, e haragtól mit sem riad. Miről beszél? Üres reggel. Menj már gyorsan, ne tétovázz. Amúgy pedig óvakodhatsz, mert pohárnok épp arra tör, hogy karmába csaljon téged. Hajduk hada vigyáz lesben, hogy megfogjon, megkötözzön. És neked még ez sem elég. De hát mi lesz? Ma megírom. Még ma este. Zörejt hallok. Amit mondtam. Később, később. Most elmegyek, de még vissza. Hoppá, hoppá, nagy jó uram! Elkaptam, mint vízes mackót. És mi bántás érhet engem? Számos ellent látok körben. Mégse gondolt, hogy én félek. Ha rabló vagy, elkaptál ím. De ha derék ember volnál, adj bármilyen ócska kardot, bizony Isten, nem halok meg. Tetszik, fiam, hogy hívod vagy. De nem azért vagyunk most itt. Figyelmezz hát szavaimra. Jegyző, a rám elrabolta, és most nőül hozzád adná. Ha így lenne, víz legyőzne, de én tudom, mit is tegyek. Vagy a tornyom mélyén végzett. S úgy ülsz majd ott, nem is tudják. Vagy elveszed nőül Klárát. Oly hitvest kapsz, mint egy nimfa. Udvarhölgyünk hoppon marad, jegyzőnek egy durva fricska, nékem egy híre meg bosszú. Így végződik ez az ügylet. No de... Nincs itt semmiféle no de. Már is. Már is, vagy sohasem. Valóság ez? Valóság. Ma lesz Frigy. Ma? Akkor Frigyre. Nyújts hát kezetem, szűznek. Látom, nincs ellenére. A pop már a kápolnában, gyerünk hürgén! Jegyző, meghal. Meghal! Ego coniugo vos in matrimonium, in nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Szép jó estét, szolga uram. Dögvész pusztít váratokban? Sehol senki. Nincs, akitől megkérdezzem, hol a vár úr. Itthon. Készen. Fura eset. Pohárnokon vívni hívott, s bár ez nékem nem kenyerem, csak így szóltam. Az ég választ. Mindig el kell fogadnunk azt. És elmentem, várakoztam, igen, vártam. Ment hiába! Tán azt hitte túl merészen, hogy jegyző nem mer eljönni, de jegyző ott volt az erdőn. Csak a merész maradt otthon. Ejj, kedves jegyző uram, ne hívd ki őt bajvívásra, mert ha gazdám melbe suhint, ketté nyiszál, az hétszentség. Kinek lesz itt lakodalma? Jegyző fié. Lehetetlen. Hé, ossoros az ördögbe! Nyergeljétek a paripám! Már veszettül elmúlott 4. Ne vigy engem kísértésbe, őseimnek nagy Istene! Hisz ha átjött küszöbömön, egy hajszála sem sérülhet. Mit óhajtasz? A fiamat. Most jön az örömöm. Ebben semmi hiány se látsz. De ne ével, vagy nélküle. Ez túlzás. Hogy mi túlzás? Elraboltad özvegyemet, hogy mennyedé varázsold át. Én elfogtam a fiadat, hogy Lagziát nyélbe üssem. Békát kaptál egy pulykáért. Jó atyám! Bácsikám, záruljon le, perpatvar. Engesztelődjék felénk, atyám, és áld meg a szerelmünket. Állj fel, szívem. Gyere velem! Elhiggyem, hogy mi folyik itt. Bence és Klára. Megőrülök. Úgy, elhiszem, már megtörtént. Most már tehát bevallhatom. Férjre vágytam mi hamarabb, hogy ne üljön rám az ínség. A ma ígért nagy örökség csak egy percig volt az enyém, és valódi örökkegyként ma boldog Klárára hull. 2 földbirtok, csinos falat. Pohárnok még megbánja ezt? A fene bele, veszed fejszednyelle. És emiatt nem veszítek. A jegyzőtől pont 100 000, nem? Azt én majd kifizetem. Ne ellenkezz tehát többé. Haragoddal küzdj meg végre. Add áldásod gyermekidre. Legyen, ahogy az ég választ. Mindig el kell fogadnunk azt. Megbízhatom a szavadban. Kezeskedsz az épségemért? Szólítalak, kegyes uram, hozasd ide a serleget! Fújjátok a harsonákat! Kocincsunk az ifjú párra! Legyen hát ma lakodalom. Úgy a szívben, mint a tettben. Nagy jó uram! Szent a béke! Úgy van. Béke. És Isten kezet nyújthat végre.
Szerencsetenős ténytigris, mérgezett bor és menyegző. Ez dermesztő, ez dermesztő. Előbb áll meg egy helyt a nap, előbb szárad ki a tenger, mint hogy köztünk bék legyen. Legyen, ahogy az ég választ. Mindig el kell fogadnunk azt. Gondolkodni ritkán szoktam, de akkor nagy tettvágyam van. Egyáltalán kérdezem én, mit nem szeret azon a Bén? Ki megteszi, mit rendelek, az vezethet majd oltárhoz. Csak is annak leszek neje. Nem volna bármi módja mindkét részről megenyhülni, elfeledni a múlt kárát, jó szomszédként békét kötni. Magyar hangok. Harsányi Gábor, Fodor Tamás, Rajvona Ádám, Kis Erika, Gyabronka József, Majsai Nyilas Tünde, Fekete Ernő, Kun Vilmos, Makai Sándor, Rába Roland, Varga Tamás.